Köszöntöm a kedves nézőinket, én Volenszky Sándor vagyok, és innen a Cashbook stúdiójából jelentkezünk az újdonságok 2025. februári adásával. Ahogyan a múltkori adásban is a mai vendégem is a főgépészünk, Baranyai Miklós. Sziasztok! És ahogyan a múltkori adásban is készítettünk egy kis listát arról, hogy milyen fejlesztéseket, milyen javításokat, milyen újdonságokat vezettünk be február hónapban. Ha jól emlékszem, most 4 különböző szekciónk van, abból az első 2 a Cashbook és a Cashbook asszisztens, aztán majd természetesen haladunk tovább. Én akkor mindjárt magamhoz is venném a szót az első ponttal kapcsolatban, ami a könyvelő keresőnk. Ugye nekünk nagyon régóta, gyakorlatilag a kezdetek óta van egy úgynevezett könyvelő térképünk, ahova azok a könyvelők, akik promóciós szándékkal fel akartak kerülni, a Cashbook fiókjukban meg tudták adni a nevüket, a címüket, telefonszámokat, weboldal elérhetőségüket, és ezt egy kicsit feljavítottuk, illetve fejlesztettünk helyette egy másikat, ami szintén hamarosan elérhetővé válik, viszont a Cashbook fiókban már a szolgáltatások között megtaláljátok a könyvelőkereső menüpontot, ahol egy sokkal részletesebb űrlapon nagyjából 30-40 különböző opcióból tudjátok jellemezni a könyvelőirodátokat, vagy a tevékenységeteket, és amikor összeáll az összes keret ehhez a megjelenéshez, akkor ezt a könyvelőkeresőt mi vállalkozóknak fogjuk promotálni, egy kis képzésen visszük keresztül őket, hogy tanulják meg előre, hogy hogyan érdemes egy könyvelővel online kapcsolatot tartani, és hogyha nekik ez felkelti az érdeklődésüket, akkor végeredményében azokat a könyvelőket tudja majd felkeresni, akik ezen a könyvelőkeresőn szerepelnek. Bízom benne, hogy attól, hogy mi a képzésben a vállalkozókat megtanítjuk, szentelünk energiát arra, hogy ők megértsék, hogy egy ilyen rendszeren belül hogyan lehet jól együttműködni, az jobb minőségű ügyfeleket, jobb minőségű érdeklődést fog majd felétek terelni. Azonban már az első lépésnél azt láttuk, hogy volt egy pont ebben a történetben, ahol nehézségekbe ütköztetek. Ez pedig egészen pontosan az volt, hogy azon az űrlapon, amit be kell küldenetek, hogy jelentkezni akartok a könyvelőkeresőbe, volt egy szöveges mező, ahol pár mondatban jellemezni kellett a saját vállalkozásotokat, egy kis bemutatkozó szöveget kellett írni. Megértem azt, hogy soha nem gondoltátok még át, vagy ha gondolkoztatok is rajta, soha nem lett egy kerek egész gondolat arról, hogy egészen pontosan ti mit csináltok, hogyan csináljátok. Azért azonban, hogy ne akadjunk meg ezen a ponton, Miklós csinált nekünk egy nagyon kis aranyos funkciót oda az űrlapra, pont a jellemzés vagy a bemutatkozó szöveg beviteli mező alá, ugyanis mesterséges intelligencia segítségével a megjelölt opciók alapján tudtok magatoknak kérni egy pár mondatos bemutatkozást. Jó néhányszor kipróbáltuk, és szinte teljes egészében tökéletes, amit megír, de van lehetőséged utána még egy kicsit belejavítani, vagy kitörölni, hogyha valami nem tetszik. Tehát ha téged eddig az akadályozott abban, hogy beküld a könyvelőkeresőre a jelentkezésedet, hogy nem volt időd, energiád megfogalmazni ezt a kis bemutatkozást, akkor azt most már az intelligens asszisztens meg tudja csinálni helyetted, és természetesen ennek a szolgáltatásnak a használata semmilyen pluszköltséget nem jelent számotokra. Szerintem nézzétek meg, ha más nem azért, mert érdekes látni azt, hogy ez a technológia hova tart, és hogy például egy könyvelőt hogyan tudja segíteni teljesen más folyamatokban, mint a számviteli folyamatai. Menjünk tovább a következő pontra. Ez a banki összepontozás tökéletesítése. Szerintem Miklósék izzadtak ezzel elég sokat az elmúlt hetekben, úgyhogy azt gondolom, hogy... Igen, köszönöm. A felhasználói visszajelzések meg a beérkező banki tranzakciós adatok alapján tudtuk elkezdeni tökéletesíteni azt, hogy ez az összepontozás egyre eredményesebb és hatékonyabb legyen. Elég sokat kellett dolgoznunk rajta ugye a banki tranzakciók adatai és a vevőszállító számlák tekintetében, hogy megfelelő legyen az összepontozás, társítás. Ezt úgy látjuk, hogy egyre eredményesebb és hatékonyabb. És természetesen, hogyha ezzel kapcsolatban nektek is van tapasztalatotok, látjátok, hogy mi az, ami még kérdéses pont lehet benne, és érdemes foglalkoznunk vele, akkor nagyon szívesen fogadjuk a visszajelzést, hogy jelezzétek az ügyfélszolgáltató nekünk is, hogy mi az, amivel foglalkozzunk, mert elég sok adatot kell ugye együtt kezelnünk, de azt gondolom, hogy ennek az eredményessége egyre hatékonyabb és egyre jobb. Ez a banki összepontozás nálunk a nyitott vevőszállítót jelenti, ugye? Ha igen, jól, így van. Jelenleg elsősorban a
a cashbookban még kiegyenlítéssel nem rendelkező vevőszállító számlákra vonatkozik, és ahhoz ellenőrzi össze a banki tranzakciókat, és keresi meg, hogy kinek a párja, és rögzíti a kiegyenlítést a cashbookba. Egyébként az ezekkel való alapozás után most már a következő fokozatban azon is elkezdtünk dolgozni, hogy a cashbookban már más forrásból beérkezett kiegyenlítésekhez, ha megtaláljuk, hogy egyébként annak korábban megvolt a helye a banki tranzakciók között, akkor összekössük azzal a kiegyenlítéssel azt a tranzakciót, hogy végül minden, ami összepontozható az adatok alapján, az a helyére kerüljön. Jó, akkor az azt is jelenti, hogy a hagyományos értelembe vett banki könyvelés az nem ez, tehát azt ugyanúgy a könyvelőprogramban el kell végezni a könyvelőnek. Ennek az első, legfontosabb hozzáadott értéke számotokra az, hogy a ti vállalkozóitok nem titeket fognak kérdezni azzal kapcsolatban, hogy mi az, ami már ki van fizetve, mi az, amit neki kell fizetni, mert a bankból beérkező adatok segítségével valójában valós időben napi 4-szer, ugye, ha jól tudom? Igen, így van, a bankszámlakivonat.hu így adja át, és a beérkező adatok alkalmával minden egyes alkalommal elindul az összepontozás, hogy az új adatoknak megtalálja a helyét. Jó, szuper. Ha jól tudom, egyébként ezek a tranzakciós adatok a könyvelőprogramban is elérhetőek. Ott talán az RLB-ben a automatikus bankkönyvelésnél van olyan, hogy cashbookból történő letöltés. A bankszámlakivonat.hu-s tranzakciós adatokkal kapcsolatban, ha jól tudom, van még pontunk, viszont a PPT-n azt gondolom, hogy a következő pont az még nem ez, bár ugye ez is egy kicsit ehhez a banki területhez tartozik, úgyhogy szerintem nem is ragadnám el tőled a szót, Miklós. Köszönöm, igen. A kezdeti nehézségek és próbálkozások után végül tökéletesítettük azt, hogy a vállalkozói előfizetésben és vállalkozói bővítménnyel elérhető pénzügyi listákon belül, ha a szállító számlákról csináltok pénzügyi listát, akkor abból már lehet KNH-hoz, és a mai naptól az OTP-hez is Elektra feladás fájlt exportálni, hogy az összeállított szállító listát egy kattintással letöltsétek a cashbookból, és átvigyétek a bankotokba, hogy az utalást könnyebben tudjátok megcsinálni. Ugye, ha jól tudom, a KNH-nál online felületen betölthető az állomány. Igen, így van, ott van ez a Web Elektra. Igen, és az OTP-nél pedig az a telepített alkalmazás kell hozzá. Igen, így tudom én is, és ott lehet akkor a cashbook által készített feladási fájlokat beolvasni, és abból összeállítani az utalási listát. Jó, tehát ha valakit az a része érdekel, hogy ez az ő bankjában hogyan működik, nyilván az ő bankjával kell ezt a témát pontosítania, mert hogy mi a formátumot biztosítjuk, amit el tud vinni abba a rendszerbe, amit az ő bankja biztosít. Igen, így van. Oké. Ha jól tudom, volt két nagyon kedves ügyfelünk, aki nagyon nagy erőkkel támogatta ezt a fejlesztési folyamatot. Folyamatosan próbálgatták addig, amíg végül meg nem találtuk azokat a sarkalatos pontokat, amik még kérdéses adatok voltak, vagy pontosabb adatokra volt szükség hozzá, úgyhogy most már az Elektra feladási fájlok exportálásánál a megnyíló kisablakban minden szükséges adatot be tudtok állítani ahhoz, hogy ténylegesen olyan feladási lista készüljön, amit tudtok is használni a banknál. Szuper, köszönöm szépen. Gondolom, hogy ha a nézők közül valaki támasztana igényt nem KNH-s és nem OTP-s Elektra állományokkal kapcsolatban, akkor nyugodtan keresheti az ügyfélszolgálatunkat, így van, mint a fájllal, hiszen igen, az mindenképpen pontosan szükséges hozzá. Bízom benne, hogy egyébként nem lesz túl nagy nehézsége megoldani, és általában az ilyenfajta feladási fájlok elkészítéséhez van leírás is, ami alapján tudunk dolgozni, úgyhogy így meg tudjuk valósítani más ilyen rendszerekhez is. Jó, szuper, köszönöm szépen. Akkor a tematikában a következő pont, ami szintén azért a bankszámlához, meg a banki tranzakciós adatokhoz tartozik, a bankszámlakivonat.hu, mivel többnyire ezzel is ti dolgoztok, azért Miklós, ma szerintem te leszel a főszereplő. Köszönöm. Igen, az RLB-s könyvelők jelezték elsősorban, hogy a bankszámlakivonat.hu-s összekötés után, hogy többször is tapasztalták azt, hogy egyébként a banki tranzakciók megérkeznek a cashbookba, viszont a tranzakció típussal és az arra alkalmazható beállításokkal voltak nehézségeik, mert nem mindenhonnan érkezett az a megfelelő adat a megfelelő helyen. Ezt az OTP esetében már megvalósították, úgyhogy a banki tranzakciók úgy jönnek át, hogy a tranzakció típus, hogy akkor lehessen tudni, hogy mi volt az, ami utalás, mi az, ami banki költség, azok már a megfelelő helyen vannak, és ha az RLB-ben letöltik a banki tranzakciós listát a bankkönyveléshez, akkor már ott is a megfelelő helyen tudnak vele dolgozni, úgyhogy ezzel kiegészült.
Ezzel kapcsolatban még néhány banknál vannak hiányosságok, de a bankszámlakivonat.hu-val közösen ezen is dolgozunk egyébként, hogy mindenhol meglegyen az a megfelelő adattartalom, amivel a bankkönyvelést is a könyvelőprogramon belül meg lehet valósítani. Ezen kívül úgy tudjuk már, hogy a Wise összekötés is megvalósul a bankszámlakivonat.hu-nál, úgyhogy akinek Wise számlája van, az a bankszámlakivonat.hu-n összeköti, és utána azt meg tudja osztani a Cashbook fiókjába, hogy onnan is megérkezzenek a tranzakciós adatok, és a CIB Business fiókkal rendelkezők összekötési lehetősége is folyamatban van, úgyhogy hamarosan az is elérhető lesz már. Igen, konkrétan a reggeli egyeztetésen azt mondták nekem, hogy a jövő héten várják azzal kapcsolatban a fejlesztés és tesztelés végeredményét, úgyhogy ha bizakodóak vagyunk és minden jól alakul, akkor jövő héten már a CIB Business felhasználók is be tudják majd kötni a bankszámla kivonathoz a bankszámláikat, így meg tudják osztani a tranzakciós adatokat a Cashbook fiókkal, ami ugye továbbadja a könyvelőprogramok számára. A következő blokk a tematikánkban az újdonságokhoz kapcsolódóan az asszisztens. Az első egység, ez az adófolyószámla nyomtatás lehetősége, akár csoportosan is. Miklós, tudsz erről nekem egy pár mondatot mondani? Igen, az adófolyószámlákról eddig is lehetett nyomtatni PDF-et, és most már elérhető ez úgy, hogyha több adófolyószámla egyenleget jelöltök ki, adófolyószámlát, akkor azt, hogyha elindítjátok nyomtatásra, akkor egy dokumentumot fog összeállítani belőle az asszisztens, és akkor ezt egybe ki tudjátok nyomtatni, vagy egyben egy PDF fájlban le tudjátok tölteni. Tehát, hogyha mondjuk a könyvelő 60-80 vállalkozás, és mindegyikhez van adófolyószámla, akkor mindegyiket akkor ha mindegyiket megjelöli, és azt mondja, hogy nyomtatás, akkor igen, egy fájl fog csak betöltődni, és nem kell 80-szor elküldeni egy nyomtatóra. Így van, pontosan. A nyomtatást. Rendben, köszönöm. Következő pontunk az asszisztens szekcióban tárhely felfedezés indítása akár ügyfélkapunként. Miklós, kérlek szépen egy kicsit hozz képbe, hogy... Ez azt jelenti, hogy ugye az onboarding folyamatnál tárhely felfedezés az eddig is elérhető volt, azt jelentette, hogyha beállítottatok ügyfélkaput és elindítottátok a felfedezést, akkor leellenőrizte a tárhelyen, hogy milyen cég kapcsolatok vannak, és azokat ellenőrizte a Cashbookban, hogy benn vannak-e már, ha még nem voltak, akkor rögzítette azokat. Azt, hogy ezután most már ügyfélkapunként tudjátok indítani, az abban tud segíteni, hogyha új vállalkozóval kezdtek együttműködni, és mondjuk egyként felveszitek vele a kapcsolatot, és az a tárhelyen bekerül hozzátok új vállalkozásként, akkor ha elindítjátok az ügyfélkapuhoz kapcsolódóan a tárhelyfelfedezést, akkor az asszisztens ellenőrzi, megtalálja ezt az új vállalkozást, aki még nincs benne a Cashbook fiókotokban, és azt tudja rögzíteni nektek, hogy rögtön elérhető legyen a Cashbookban is, és a könyvelőprogramban is a kapcsolat azonnal működőképes legyen. Ez egy hasznos funkciónak tűnik, és valóban amikor a bevezetési folyamat volt, akkor csak generálisan tudtad elindítani, így meg az, hogyha csak ügyfélkapunként, akkor ha te tudod, hogy ki volt az a vállalkozás, akinél meghatalmazott lettél, akkor viszonylag egyszerűen fel tudod sorakoztatni. Amikor az ügyfélkapu felfedez, ha jól tudom, egy listát kapsz, és akkor neked még van lehetőséged eldönteni, hogy, igen, hogy az újonnan talált vállalkozások közül melyik az, amelyiket fel akarod vinni a Cashbook fiókba. Tehát azzal, hogy végigcsinálod a felfedezést, az még nem lesz bent automatikusan, hanem lesz egy listád, ahol jelölőnégyzettel tudod jelölni, hogy melyik az újak közül az, amit akarod, hogy az asszisztens rögzítsen. Jó, mehetünk a tematikára vissza, és megnézhetjük a következő újdonságot. Igen, többször jeleztétek nekünk azt, hogy valahol jó lenne látni azt, hogy amikor elindult egy tárhelyüzenet letöltési folyamat, akkor mi is fogadta ott az asszisztenst. Ezt most a kollégák lefejlesztették, és hogyha a folyamat összesítőket megnézitek, akkor a tárhely lekérdezésnél kiírja, hogy hány darab új üzenetet talált akkor, amikor a tárhely lekérdezés lefutott. Ez egy fajta ilyen kontrollszám, egyrészt azt tudjátok ellenőrizni, hogy biztos, hogy beérkezett annyi üzenet, mint amennyit látott az asszisztens a tárhelyen, másrészt meg láthatjátok azt, hogy időzített futásonként mindig kerülnek be új üzenetek, és mindig történik adatfrissítés. Következő pontunk az asszisztensben, ez a napi e-mail értesítő kérhető az előző napi tárhelyüzenetekről. Ebben segíts nekem, Miklós, egy kicsit légy szíves, hogy ez mit jelent. Ez, ha jól tudom, azt jelenti, hogy ha beállítjátok, akkor e-mail értesítőt lehet kérni arról, hogy ha a tárhelyüzenetek lekérdezése megtörtént, akkor összesíti, hogy hány új üzenet érkezett,
és akkor erről e-mail értesítést tud küldeni az asszisztens. Akkor az asszisztens beállításaiban valahol egy jelölőjegyzetet jelent, Igen. mert nem biztos, hogy mindenki örülne neki, hogyha minden reggel kapna egy levelet. Igen, ezt az asszisztensben kell beállítani. Jó, remek. Köszönöm. Az asszisztensben bevezetett változásokat végigvettük. Természetesen itt is fennáll ugyanaz a kérés, hogyha bármit észrevesztek, vagy bármi olyan eszetekbe jut, ami segítheti a felhasználást, könnyebbé teheti a munkátokat, akkor kérlek jelezzétek, és mindenképpen foglalkozunk a kérdéssel. Mehetünk a következő szekcióra, ahhoz én egyet lapozok, ugyanis a mobil alkalmazásunkban is néhány apróság lett módosítva, illetve különböző javítások lettek kiadva. Az első volt ezzel kapcsolatban az, hogy többször is előfordult az, hogy a felhasználóink használták a mobil alkalmazást, és mondjuk úgy változtattak helyet, olyan körülmények közé kerültek, hogy mondjuk a Wi-Fi hálózatról lecsatlakozott a telefon, és nem tudott mobil internetet használni, és olyankor jöttek elő felhasználási nehézségek, úgyhogy kiegészítés került be a mobil alkalmazásba, hogy ad egy előugró ablakban egy értesítést arról, hogy nincs elérhető internet kapcsolat, hogy ez miatt egyes funkciók nem tudnak megfelelően működni már így. Köszönöm, ez valóban egy hasznos funkció, és ha jól emlékszem, még a mobil alkalmazásnál volt egy pontunk. Igen, az iPhone felhasználók közül többen is jelezték, ahol több kamera van, ott fordultak elő a kamera engedélyezésével kapcsolatos problémák, úgyhogy ezeket is javítottuk a mobil alkalmazásban, és így már a frissítés után nem okoz gondot az adószám felismerése, és utána a dokumentumfotózás sem. Oké, szuper, köszönöm szépen. Ha jól tudom, ez most nincsen felírva a listánkra, de eszembe jutott, hogy volt egy ügyfél visszajelzésünk, hogy olyan adóalanyok, akik nem belföldi vállalkozások, de van Magyarországon adószámuk, hogy azokra ugye a partnerkövető szolgáltatás azt adja vissza, hogy nem létező adószám. Például az Alza is ilyen volt, ha jól emlékszem. Igen, az Alzának egy cseh anyavállalata talán, egy olyan partner, aki csak adószámot kért Magyarországon, és ezért nem került be cégnyilvántartásba és egyéb nyilvántartásokba, csak adózóként van nyilvántartva, ezért a partnerkövető adatforrásaiból nem volt az adószámhoz tartozóan adat. Ehhez kapcsolódóan azt a kiegészítést fejlesztettük le, és ezt a Cashbookban, hogy a mobil alkalmazás, amikor a felismert adószámot ellenőrzi, akkor a lekérdezés során, ha a partnerkövetőben nem volt megtalálható az adata, akkor a NAV online számla adatszolgáltatáshoz kapcsolódó rendszeréből is ellenőrizhetünk adózót, és így a Cashbook lekérdezi legvégső esetben onnan azt az adószámot, hogy mint belföldi adózót megtalálhassuk. Jó, mobil alkalmazással kapcsolatban vannak még további terveink, de szeretném, hogyha inkább majd tényként, például a következő hónap végén, ha újra a klub délután délelőttjén összeülünk, akkor igen, tudjunk majd beszámolni arról, hogy milyen újdonságok kerültek bele. Akkor az utolsó blokkot is megtekintjük. Ezek egyéb újdonságoknak apostrofáltam, mert szerintem érdemes, hogyha tudjátok, hogy más területeken is komoly erőforrásokkal dolgozunk, és elsősorban azért tesszük ezt, mert tudjuk, hogy magának a könyvelés szakmának ez a megújulási folyamata, ez annál fájdalmasabb, minél régebb óta vagytok benne abba, amit csináltok, és minél több olyan külső körülmény van, amit nagyon nehéz megváltoztatni. Ezért hosszú ideje folytatunk már egyeztetéseket különböző képzési rendszerekkel, ahova szerettünk volna bekerülni azzal a módszerrel, amit mi a Cashbookkal tanítunk, hogy hogyan tudod elérni azt, hogy egy vállalkozóval online tartsál kapcsolatot, hogy hogyan tud eljutni hozzád a könyvelési anyag, anélkül, hogy neked bárkire várni kelljen, hogy hogyan tudsz határidőkre készen lenni azokkal a feladatokkal, ami lehet, hogy egyébként a vállalkozónak még fontosabb is lenne, mint neked, de mégis te vagy az, aki ott a felelősséget vállaltad. És a hosszú alapozó munka eredményeképpen ebben a hónapban megszületett a megállapodás a Budapesti Gazdasági Egyetemmel is, és a Veszprémi Egyetemmel azzal kapcsolatban, hogy mind a kettő egyetemen egy-egy szakon, a Budapesti Gazdasági Egyetem az alapképzésen lesz választható tantárgy, és a mesterképzésen lesz speciális tárgyként választható a számítógépes számviteli nyilvántartás vezetésnél a Cashbook megismerése és az RLB-vel válvetve
a teljes folyamat, hogy a cashbookból hogyan lehet könyvelni, hogyan lehet adatot visszaadni, és hogy a vállalkozó hogyan vonható be, illetve a Pannon Egyetemen a számvitel és adózás digitális környezetben tárgy részeként fogunk megjelenni a Pannon Egyetemen szeptembertől, a Budapesti Gazdasági Egyetem pedig már elméletileg áprilistól meg lesznek a tanulói licenszek, ebben az RLB is nagyon nagy támogatást nyújtott nekünk. Készülünk a márciusi újdonságokkal, márciusban a hónap utolsó csütörtökén ugyanúgy, ahogyan minden hónapban jelentkezni fogunk ezzel az újdonságok bemutató adással. Egyébként minden hónap utolsó csütörtökén délután 4 órától megtartjuk a szokásos klub délutánt, ahova egyébként sok szeretettel várunk mindenkit, aki könyvelőként szeretne egy kis tapasztalatot szerezni arról, hogy más könyvelők, más könyvelőirodában milyen nehézségekkel küzdenek, vagy éppen hogyan oldottak meg olyan problémákat, ami jelenleg számotokra megoldhatatlannak tűnik. Ez mellett kérlek figyeljétek a weboldalunkon a képzések és események menüpontot, ott láthatjátok, hogy könyvelőknek és vállalkozóknak havi szinten milyen képzéseket tartunk. Vannak ezekből online képzések is, vannak személyes workshopok is itt nálunk. Miklós, van még bármi, amit szeretnénk megosztani a nézőinkkel? Most nincsen. Nincsen, rendben. Akkor köszönjük szépen, hogy velünk voltatok. Következő hónapban innen folytatjuk, addig pedig kísérjetek figyelemmel minket, és készülünk mindenféle újdonsággal és hasznos dologgal. Köszönjük szépen, viszontlátásra!